Sziasztok! Mindenkinek szép estét, egy kis türelmet kérek, míg itt állítgatok a különböző beállításokon. Na, remélem, hogy most egy kicsit jobb. Kérek szépen egy visszajelzést egész között, hogy látok és hallotok. 5-ös. Na, jaj, de jó. Még egyszer tovább, és már is kaptam egy 5-ös, ez a világ legjobb iskolája. Na, drágáim, gyorsan bele is csapunk az aktuális dolgokba, és akkor utána nagyon-nagyon-nagyon jó kis témával jöttem nektek ma este. Hát először is köszöntöm az új munkatársakat, ha esetleg ide vetődött közülük véletlenül valaki, akkor őt külön köszöntöm, bár egyelőre még nem látom, vagy nem látok újat, mindig a megszokott nevek köszönnek vissza, aminek egyrészt örülök, hogy akik járnak, azok valószínűleg azért szeretnek itt ülni, mert valami értelmét látják, ez egy visszacsatolás. Másrészt most már ez rajta sokszor, most nem tudom, nem lepődtök meg ennyire, de azért jó, köszi. Tehát egyrészt ez egy visszacsatolás, másrészt meg továbbra is értetlenül ülök, hogy nem tudom, hogy a többiek hol vannak, és mondjuk az új munkatársakat nagyon szeretném itt látni, és most ebben a pillanatban belépett a Kerekes Renátó közénk, úgyhogy köszöntünk Renátó újra a csapatban, van akiknek ismerős az ő neve. Tehát nem tudom, a kedves vezetőknek úgy felhívnám a szíves figyelmét, a Rozikát látom, hogy ő vért izzad, az ő csoportjába be vagyok téve, és azért őt említettem, mert én őt látom, hogy ő vért izzad, hogy kopácsolja a bandát mindennel kapcsolatban. Gondolom megteszi ugyanezt az Orsi és a Marian is, de nem igazán értem, hogy szinte naponta köszöngetünk 3-4-5 új embert, és hogy ők hol vannak. Tehát én azért kíváncsi lennék mindenképpen a cégre, ahova én jöttem dolgozni, de ezt megint elmondom nektek, mint minden héten elmondom nektek, akik itt vagytok. Na, kedveseim, hát volt itt mindenféle mutatvány a töltéssel kapcsolatban az elmúlt időszakban, és hát ennek oka volt, sok minden oka volt, ugye az ünnepi járat, hogy ugye nem álltunk le az ünnepek alatt, hanem azért próbáltunk működni, és tudjuk, hogy nem voltunk igazán szinkronban a DJ-vel és egyéb objektumokkal, illetve sok minden más egyéb, tehát itt küzdöttünk itt a gyártói ékszerrel, ült rajta a NAV, ugye a NAV-ot azért nem annyira lehet szösszegetni, hogy legyenek szívesek, már ugyan már csinálják meg, mert nekünk az nagyon kéne. Úgyhogy pontosan ezért hoztunk ideiglenesen, tehát ez nem egy végleges döntés, de ideiglenesen hoztunk egy olyan döntést, a menedzsment, úgy mindenki, láttátok a kis kihelyezett gyöngyösi ülésünkről a tudósítást, hogy egyelőre nem fogunk külföldről rendelni, pontosan ezért, mert hogy ki vagyunk szolgáltatva ezeknek a dolgoknak, akkor fogunk külföldről rendelni, amikor meg tudjuk mondjuk 2 héttel előtte rendelni az árut, és a többi, és a többi. Mielőtt itt most bárki a szívéhez kapna, és elkezdene variálni, hogy ez az ékszer, nem az az ékszer, Ölves Csilla megérkezett közénk, ezek szerint sikerült. Szia Csilla! Na, örülünk, hogy itt vagy. Ne az Isten kidob, akkor ne ijedj meg, akkor lépjél nyugodtan vissza. Tehát nem kell megijedni, ugyanazokról az ékszerekről beszélünk. Ugyanazon gyártó, ugyanazon termékei. Jó? Csak van, amikor a nagykertből hozom, ahol egy jóval kisebb készletem van, és van, amikor tudok a gyártótól rendelni. Tudtok mindent. Na, hát felírtam még néhány ilyen nagyon-nagyon aktuális dolgot, például ami most így nagyon bosszantott, hogy a cseréket, legyetek szívesek, ne véglegesítsétek le. Tehát ha valakinek van csere ékszere, és mondjuk nem tudok ugyanolyat, vagy azt mondom, hogy tegye már be a kosárba, hogy biztos, hogy meglegyen, ne felejtődjön el, stb., akkor 2 dolgot kérek, és nagyon szépen kérem a vezetőket, ha írják a webkonferencia emlékeztetőt a csoportba, vagy kommunikálnak a csapatukkal, akkor legyetek szívesek, ezt a 2 dolgot nagyon-nagyon szépen kérem. Tegye be kosárba a cseréjét, és azzal párhuzamosan írjon már nekem e-mailt, jó? Tehát e-mailt, nem a csetre, mert azért 1 nap múlva, 5 nap múlva nem fogom látni, nem tudom visszanézni mindenkit, hogy jaj, vajon a valaki írta nekem e-mailt, hogy Vivi, ez és ez benn van a kosárban, ezek a csereékszereim. Ennyi. Ez egy perc. Jó? De nekem nagyon-nagyon sokat segít. És a másik, amikor pedig postán érkezik vissza valamilyen csereékszer, akkor ugyancsak tisztelettel és szeretettel kérem a kedves munkatársat, hogy tegye már meg, hogy mellé tesz egy cetlit. Hogy egyébként ezzel ez a baj, az a baj, ezt beszéltük meg, azt beszéltük meg. Nekem ezzel nagyon megkényszerítek a munkámat, mert sokszor jön egy boríték, pláne amikor ilyen kínai írás van rajta, hogy még azt sem tudom kiolvasni, hogy ki a feladó, mert van egy ilyen aláírás, na most akkor találjunk, hogy ő kicsoda,
és azt mondja, hogy van hangiszonyúan szaggat, többiektől kérek gyorsan közben majd egy visszajelzést megint, 1 és 5 között, hogy tudjam, hogy csak Annánál szakad-e nagyon a hó, vagy oké, többieknél jó, akkor Anna, még reméljük, hogy nálad is helyre fog állni a dolog. Tehát kérek szépen egy mondatot, jó, hogy ez a bajom, az a bajom, elszakadt, rossz a kapcsoló, ezt beszéltük meg, azt beszéltük meg, jó? Nekem segítetek ezzel, én ezt nagyon megköszönöm, hogyha ezt megteszitek, és nem kell nyomozgatnom, jó? Na hát közeledik a báli szezon, sőt, már ugye nagyon sok helyen vannak is bálok, és tudjátok, ezek a szalagfűzők, meg egyebek azért ezek már zajlanak, úgyhogy nagyon-nagyon remélem, hogy ezt kihasználjátok, és ezt kommunikáljátok megfelelőképpen. Sajnálattal tapasztalom, hogy a múltkori webkonferencia után volt egy ilyen kis felfutása a kreatív és a különleges reklám megnyilvánulásoknak, majd ez szépen azzal a lendülettel is maradt, és újra megint ugyanazokat a hirdetéseket látom. Jaj, de szép, jaj, de jó, megérkezett. Nagyon szépen kérlek benneteket, hogy újítsátok a reklámotokat, tessék kreatív szövegeket kirakni. Tetszett, most láttam a originál, ez a báli ruhás, hogy rögtön kirakta és mellé az ékszer. Nagyon jól párosította, hogy ki az, aki bárma vett, hello, itt van nálam a szép ékszer hozzá. Ugyanezt a szalagfűzőkkel meg lehet csinálni. A te lányod is táncolni fog egy gyönyörű ruhában, és egy szép ékszerre gondoltál-e már? Megvan-e már hozzá az ékszeretek? Kérdés, feltevés. Nem? Akkor keresd engem és segítek. Ezt se kell feltétlenül, csak annyi, hogy megvan-e már hozzá szép ékszer. Tessék így hirdetni, jó? Kérdésfeltevés, konkrét dolgok, konkrét esemény, legyen már valami más, jó? Felírtam ide egy könyvajánlót, ezt akár most is elmondhatom, ígértem nektek korábban, és valamikor ezt betartom, valamikor elfeledkezem róla, hogy mindig fogok nektek jó könyveket mondani, amiket olvassatok ki, vagy legalább vegyétek ki a könyvtárból, és unalmas perceitekben lapozgassátok, hiszem, hogy nagyon hasznos lesz. Itt most John Steele-t írtam föl, a Steele-t úgy írjuk, mint a nemes acélt szokták írni, és TE2L-lel. Igazság, hazugság, reklám, ez a címe a könyvnek, a stratégiai tervezés művészete. Nem olyan régen találkoztam ezzel a könyvvel, újra, egyszer már találkoztam vele nagyon-nagyon régen, és most megláttam, hogy valaki hirdeti, és nagyon-nagyon gyorsan is csaptam rá. Ajánlom nektek szíves figyelmetekben, nagyon tanulságos, nagyon-nagyon jó dolgok vannak benne, és egy kicsit a gondolkodásmódodat fogja formálni az egész reklámozással és a termékeidnek a megjelentetésével, a te hozzáállásoddal kapcsolatban nagyon hasznos könyv, John Steele, igazság, hazugság, reklám, a stratégiai tervezés művészete, írjátok föl, keressétek ezt a könyvet. No, miről fogunk ma beszélni? Hát, aki arra gondol, hogy esetleg mindig csak ilyen konkrét értékesítési tanácsokról beszélgetünk, vagy magáról az eladástechnikáról, vagy a kifogáskezelésről, vagy ötletelgetünk, vagy konkrétan akár a reklámról, a kommunikációról, hát az ma nem ezt fogja kapni. Ugyanis nagyon-nagyon sokat gondolkodtam azon, hogy amiről már korábban is egyébként beszéltem, sőt már nyilván az elmúlt 4 év alatt már sokszor, hogy mi lehet az akadálya annak, hogy vannak munkatársak a Goldesnél, akik nagyon jól kommunikálnak, szorgalmasak, ez rettentően fontos, kitartóak, látom, hogy folyamatosan jelen vannak, hirdetnek, dolgoznak, és valamiért mégis azt látom, hogy nincs egy igazi áttörés az életükben. Valamiért nem látom azt a dinamizmust, nem látom azt, hogy fú, tényleg szárnyalna és menne előre. Van ilyen, tehát nem azt mondom, hogy gyerekek itt mindenki szutyorog, van ilyen, nem 2. De sokan vannak, akiknél nem látok egy ilyen dinamikus fejlődést, nem látok egy ilyen vonalat. Pedig minden adott lenne hozzá, és indokolt lenne, hogy ő már meginduljon errefelé. Én azt gondolom, hogy minden olyan dolog, amire vágysz és amire vágytok, egy karnyújtásnél van tőletek, feltéve akkor, hogyha megtanuljátok kiaknázni a személyiségetekben rejlő teremtő erőt. Nem tudom, kinek mennyire ment át, hogy miről akarok itt makogni. Az a legnagyobb baj, hogy szerintem sokatoknak oda kellene először eljutni, hogy el kellene hinnie, hogy van benne ilyen, és ő képes erre. 2, meg kellene találni azt a módot, ahogy elő tudod ezt magadból bányászni, hogy önmagadat tudod motiválni, ahogy pályát tudod állítani magad, vagy ahogy azt mondom, hogy meg tudod találni azt, ami igazán te vagy, és amiben te jól érzed magad. Én azért azt gondolom, aki itt van nálunk 2,5-3 éve, ő azért valószínűleg valamennyire magáénak érzi ezt a dolgot, és valamiért csinálja, és valamiért itt van.
ezen tovább gondolkodva, és nyilván beleásom magam a témába, eljutottam odáig, hogy minden előrejutásnak és minden előrelépésnek fizikális akadályai vannak. Valami az életedben, ami nem stimmel, ami nem működik, ami nem jó. És emlékeztek a múltkor az eladás technikáról, amikor beszéltünk, akkor azt mondtam, hogy ahhoz, hogy ugye a vevőnek a szívéhez és az akaratához eljuss, ugye meg kell építeni azt a bizonyos bizalmi hidat, amiről már szintén untig sokat beszéltünk, és azt mondtam, hogy minden értékesítésnek, vagy az vevő szempontjából megközelítve a vásárlásnak, az akadálya a félelem. Emlékeztek, mikor erről szó volt? És mondtam, hogy ott képződik egy fal, igaz? Ami gátja lesz annak, hogy megtörténjen az értékesítés. Fél attól, hogy bóbrit kap, fél attól, hogy jaj, elkölti a pénzét, sok mindenről beszéltünk ezzel kapcsolatban, biztos emlékeztek rá, elhangzott ez a szó, hogy félelem, ez a gátja sok mindennek. No, most meg fogjuk vizsgálni nem a vevő szempontjából kialakult félelmet, hanem a benned lévő gátakat fogjuk megkeresni, mi lehet a gátja annak, hogy nem tudsz igazán dinamikusan fejlődni, nem tudsz igazából jól elmozdulni arról a pontról, ahol most vagy. Ki az, akinek érdekes lesz ez a téma ma este, és aki kíváncsian várja? Na, addig iszok, amíg az írtok valamit. Úgyis azt értek, hogy nektek tudom. Most ha játszanánk egy olyat, hogy emelje fel az a kezét, aki már elhatározta, legalább egyszer életében, legalább egyszer, általában január 1-én nagyon el szoktak ezeket a dolgokat határozni, hogy na, ő most változtatni fog ezen azon azon. És mondjuk az itt 22-en mondjuk most felemelni a kezét mondjuk 10 ember. És ha utána megkérdezném, hogy tegyétek le, és azt mondanám, hogy oké, most ebből a 10 emberből az emelje fel a kezét, akinek legalább egyszer valamiben úgy tényleg úgy sikerült hathatós változtatást végre hajtani az életébe, és tényleg onnantól fogva konzekvensen ragaszkodott hozzá, és látványosan változott a változtatások hatására bármiben is az élete. Akkor szerintem ebből a 10 kézből, hát talán 2, esetleg jó indulattal 3, így van Ági, föllendülne a levegőbe. Én ebben biztos vagyok, és meggondoljátok, hogy ezzel mondjuk én adott esetben kivétel lennék. Én is számtalan dolgot megfogadtam, megváltoztatom, így lesz, úgy lesz. Volt, ami nagyon sikerült, volt, ami abszolút nem. De nem adom fel. Én folyamatosan tisztában vagyok vele, hogy változtatnom kell, és változnom kell nekem is nagyon sok mindenben, és folyamatosan. Mint ahogy Beszélyő Pista bácsi mondta, tudatos táplálkozásról, mindig tudja, hogy eszik, tehát tudatosan táplálkozik. Tehát valahogy így kellene és a tudatosság irányába elmenni. Na nézzük meg, mik azok az okok, ami a félelmeket generálja. Ugye félünk a szegénységtől. Ez most egy meglehetősen aktuális téma, én azt gondolom. Január, február, évelején, aztán különösen, ugye jön a karácsonyi mihi-mihi, semmi nem számít, mindenkinek vegyük meg a legszebbet, adjuk meg a legjobbat, jól kiköltekezünk, a kevésbé okoskák még hiteleket is fölvesznek, és utána meg jön a gatya összehúzás, és érezzük a következő évét. Tehát félelem a szegénységtől, aztán félünk a bírálattól. Mit fog szólni? Mit mond a férjem? Na, megint belekezdtél valami hülyeségbe, ennek se lesz semmi értelme, elköltesz fel egy csomó pénzt, stb. Vagy a környezeted, vagy bárki. Aztán félünk ugye a betegségtől, meg a testi fájdalmaktól, ez is ugye egy félelem. Aztán félhetünk egy szeretett személy elvesztésétől, aztán félhetünk a szabadságunk elvesztésétől, így globálisan is, hogy jaj, valami rosszat csinálunk, én nem leszek vállalkozó, mert majd jól megbüntetnek, aztán végén börtönbe kerülnek, stb. Vagy félhetünk úgy a szabadságunk elvesztésétől, hogy nagyon oda kötődünk valamihez, például ha valaki elmegy egy olyan céghez dolgozni, nekem van most egy ilyen emberkel az ismertségi körömben, aki elment egy olyan céghez dolgozni, hogy beleült gyakorlatilag egy olyan mókuszkerékbe, hogy nem tud belőle kiszállni, és olyan pressziók vannak rajta, ennyiért, annyira, amannyiért kötelező vásárlások, de most már úgy, hogy a fizetésének majdnem a felé kiteszi, és 2 lehetősége van, vagy kiszáll belőle, és iszonyatosan nagy pénzt bukott el, gyakorlatilag mindent, amit idáig be lehetett jutni, ilyen-olyan szankciók vannak, vagy ezt nyomja tovább. Tehát ez is gondold el, milyen egy stressz helyzet, és mit generálhat benne. Mennyire tud ő így épülni, mennyire tud fejlődni, mennyire tud emberekkel pozitív módon kommunikálni, amikor egy ilyen szituációban van benne, szerintem semennyire.
Aztán félhetünk az öregségtől, mit vagyok egy kicsit ettől úgy jobban, megint jött egy őszhajszál gyors, ahol a szempillanat királom, ugye őszi módszer szerint, bár én most trükközök ezekkel a szőke csíkokkal, tehát most azért figyeljetek, van élet a halál után, tehát vannak azért lehetőségek. És természetesen, ha már szóba került, félünk a haláltól, tehát vannak, akik erre külön rástresszelnek. Ezek az általános emberi félelmek, most nyilván ebben nem fogok belemenni, és aki nem is érti mondjuk, hogy egy webkonferencián erről miért beszélünk, azért beszélünk, mert ti nem csupán értékesítők vagytok, hanem alapvetően emberek vagytok. És az értékesítői mi voltotokat az erőteljesen befolyásolja a háttér. Az emberi mi voltotok, hogy működtök, hogy gondolkodtok a világról, hogy végzitek a dolgotokat a magánéletben és a értékesítői feladataitok közben, és a többi, és a többi. Tehát a következő webkonferencián, még lehet, hogy a következőn is, olyan instrukciókat fogsz kapni, az eddig felsorolt és más félelmeknek a kezelésére, és olyan új gondolkodási szokások alkalmazását próbálom veletek elfogadtatni, amiket ki kell alakítani a régi helyen. Elengedhetetlen, mielőtt bármerre is tovább lépnél. Elengedhetetlen, ugyanis ez olyan gátat képez, ami olyan, mint egy háznak az alapja. Ha ez nem jó, akkor nincs mire építkezni. Mert teljesen mindegy, hogy én milyen zseniális kifogáskezelési technikáról beszélek nektek, lesz ilyen is, nem olyan nagyon sokára összeállítottam konkrét mondatokkal, lesz egy ilyen. Teljesen mindegy, hogy milyen adástechnikát tanulunk meg, hogy berobbansz és eladod a vaknak a szemüveget, hogyha a háttér, az emberi oldal, a lelkületed, a magaddal való barátság, stb. Ez nincs rendben. Ezt helyre kell tenni. Ezt lehet, hogy évente egyszer-kétszer elő fogom húzni ezt a témát, pontosan azért, mert kell, hogy eljöjjön mindenkinek az a pillanat az életében, amikor egy kicsit számot vesz saját magával, és lecsendesül, és megáll, és azt mondja, hogy hello, hoppá, álljunk meg egy kicsit, valami nem jó. Látom a jeleket, érzem, meg kell állni. Ez nagyon nehéz. Ez nagyon nehéz, és egyébként végtelenül tisztelem azokat, akik ezt meg is fogják tenni fizikailag. És nem csak most itt elődögélnek egy órát, és meghallgatják, hogy miről beszélek, hanem adott esetben ma, holnap azt mondják, hogy te figyelj, akkor én most ezt megpróbálom, amiről így beszélt, és akkor kicsit most én próbálok másképp, és meglátjuk, hogy mi lesz ennek a következménye. Valamit tisztázzunk. Mindenképpen a napi szokásaink miatt vagyunk ott, ahol vagyunk. Ezt fogadjátok el. Vagyunk azok, akik vagyunk, a napi szokásainknak köszönhetjük. Ki ellenőrzi, ki alakítja ki a szokásainkat? Emberek. Ki alakítja a szokásainkat? A tiédek, az enyémek. Ki? Hello! Hát mi magunk, így van, írja az Évi, mi magunk alakítjuk ki, hát akkor kinek áll módjába változtatni rajta? Ki tud változtatni a mi szokásainkon, amit mi magunk alakítunk ki? Ez a rossz hírem valami, és szerintem ez nem is annyira rossz hír. Ha belegondolsz, akkor ez tök jó, hogy lehetőséged van valamibe belenyúlni, valamin változtatni neked magadnak azért, hogy a te életed másképp működjön és másképp történjenek a dolgok az életedben. Nagyon jó, akkor ide eljutottunk. Mi kell ehhez? Hát az első és a legfontosabb, szándék. Én azt gondolom, az a 23 ember, aki már eljött a webkonferencián és itt ül, ahelyett, hogy valami gyógyi műsort nézve a tévébe, az már szándék szintjén egész biztos, hogy deklarálta, hogy ő valamit akar kezdeni az életével, ő szeretne változtatni. Ahhoz, hogy el tudj indulni egy fejlődés útján, és ez lehet anyagi, és lehet nem anyagi természetű, ez a bőség, vagy ez a fejlődés, tök mindegy, hogy most hogy milyen kifejezést használok, ahhoz mindenképpen a lelki beállítottságoddal kell kezdeni. Tehát milyen a te lelki beállítottságod? Most nem a személyiségtípusokba akarok belemenni, tudom, hogy erről is már sokat beszéltünk, és egyébként higgyétek el, hogy amikor írok egy bejegyzést a belső csoportba, és jönnek a kommentek, én annyira tisztán látom mindenkinek a lelki beállítottságát, hogy ki az, aki mindig pozitívan odaér, és mindennek örül, és mindent megköszön, és van ilyen, és most is itt van a webkonferencián. Ki az, aki hozzáér valami negatívat, hogy na hát én aztán biztos nem fogok tudni ott lenni, vagy na hát én aztán ebben nem tudok részt venni, mert. Nagyon látszik a lelki beállítottságotok.
És az a rossz hírem van, de most ez lehet jó hírt csinálni belőle, mert most erről beszélünk, illetve fókuszálni fogsz is látod, hogy mi magunk ezt sokszor észesen vesszük. Hogy olyan analógiák mentén éljük az életünket, hogy föl sem tűnik, hogy gyakorlatilag saját magunkat ültetjük bele bizonyos szituációkba, saját magunk döntjük el, hogy mi történjen velünk. De ezt észre sem vesszük, hanem elkezdjük a körülményeket, meg a Pista bácsit, meg a mindenkit hibáztatni, meg a kormányt, meg az egyebeket, nem vesszük észre, hogy saját magunk ültetjük bele magunkat bizonyos helyzetekbe. A lelki beállítottság az egy húzóerő. Az egy iszonyatosan nagy húzó erő, és nagyon sokat segíthetsz vele saját magadon, másokon is nyilván, de nagyon sokat segíthetsz vele, és az értékesítés szempontjából miért fontos ez? Azért, mert a lelki beállítottságod az, ami szeléd vonza, hogy adott esetben taszítja és távol tartja az embereket. Beszéljünk konkrét példáról. Kinek van olyan ismerőse, akinek ha meglátod a nevét a telefonkijelződön, vagy rád Facebookon, akkor gyorsan kijelentkezel a Facebookról, vagy lenyomítod a telefonodat, vagy kinyomod, vagy kitalálsz valamit, mert egyszerűen tudod azt, hogy ha ezt az emberrel te most elkezded beszélni, vagy felveszed, akkor az összes energiádat kiviszi, meg még az életkedvet is belőled. Van ilyenünk? Nekem több is. Akad. Akad ilyen. Na most gondolj arra, hogy amikor neked mondjuk van egy rossz lelki állapotod, rosszul ébredtél, vagy éppen lehet, hogy csak magát a goldet úgy kommunikálod, hogy már sok vagy, és nem veszed észre, hogy igen, te nagyon lelkes vagy, mert te ezt imádod és csinálod, nem tudom, x ideje, de a másik meg azt se tudja, miről beszél, akkor őt taszítod, és őt eltolod magadtól, ahelyett, hogy ugye megpróbálnád becselekíteni. Oké. Azt mondtuk, hogy a pozitív lelki beállítottság ugye az egyik alapja annak, hogy tényleg előre tud lépni és tud épülni, fejlődni. Ahhoz, hogy pozitív beállítottság legyél, borzasztóan fontos a testi egészség. És most nem is érted, hogy mi jövök itt az egészségtudatossággal. Azt szoktam mondani mindenkinek, hogy gondolj az egészségre, ne a betegségre. Tehát ha bármi problémád van, akkor sem a betegségre fókuszálj, hanem az egészségre fókuszálj, az akarok lenni, azzá akarok válni, mit teszek azért, hogy. Én most nem fogok beszélni a mértékletességről, nem fogok beszélni a mozgás szükségességéről, meg az étkezésről, mert nem update konfit tartunk, de fontos. Tehát ahhoz, hogy a lelki dolgok rendbenek, nyilván a testi dolgok rendbe kellene, hogy legyenek. Aki úgy érzi, hogy erre még esetleg kell, mivel nem fordított figyelmet és nem figyelt oda, az ugyan tegye már meg, hogy azért erre is odafigyel. Így van az egyensúly miatt írja, ahogy írod. Aztán menjünk tovább, azt mondtuk, hogy a kis lelki beállítottságunk ugye fontos a burok, amiben húzoljuk a lelkünket, hogy az egészségi állapot, hogy az olyan legyen. És azt írtam ide föl magamnak, hogy harmónia az emberi kapcsolatokban. Mit jelent az, hogy harmónia az emberi kapcsolatokban? Nem feltétlenül arra gondolok, hogy most a kedves férjemnek megcsinálod a rántott csirkét, és akkor jó a harmónia, mert ott a rántott csirke az asztalon. Én azt mondom, bontsuk ezt ketté. Harmóniában kell lenni önmagaddal, és harmóniában kell lenned a többi emberrel. Ahhoz, hogy önmagaddal harmóniában tudj lenni, azt belül tudod megteremteni, ugye? Képzeljétek el, hogy nagyon sok értékesítő, jó kommunikációval megáldott, jó környezeti tényezőkkel megáldott értékesítő elbukik ott, hogy a sikertelenségének az oka az, hogy nincs kibékülve magával, nem tudja elfogadni saját magát. Akár úgy, hogy hitetlen, nem hiszi el azt, hogy arra képes, nem hiszi el azt, hogy ennél többre képes, és akkor emlékezzetek vissza a kohászati példára, amikor a művezető felírkálta krétával a számokat, és mindig emelkedett a teljesítmény. Annyira jó lenne, ha egyszer magadnak elkezdenéd írkálni. Ezen a héten ennyi ékszert fogok eladni. Leírod, nem így eldöntöd két vajaszkenyek között, hanem leírod, és elkezdesz rá hajtani. Hogy már pedig a hétvégig eladom mindenképpen. És fogod magad, és jövő hétre írsz egy nagyobb számot. És azt mondod, hogy na most ez lesz a kihívás. Most megcsinálom ezt a nagyobb teljesítményt. És elkezdesz arra tornázni. De úgy, hogy tényleg gőzerővel, és mindent megteszel, és még, és mész, és nem azt mondod, hogy jó, végül is majdnem megvan, hanem ezt úgy tekinted, mint tényleg, ha le kéne futnod egy maraton, és már nagyon közel van a célszalag, és már nehogy már ittad föl, és most már fussál be, és szakítsd a célszalagot, ezzel az elánnal, és ezzel a hozzáállással tedd ezt meg.
Meg fogsz lepődni, hogy ideig eladtál 2-3 mixet egy héten, most beterveztél magadnak 5-öt, és hopp, eladtad. Következő héten nagy bátran valójában 8-at. Fú, azt a mindenit. És azt veszed észre, hogy el fogod adni a 8-at. Na, akkor most csak egy kicsit lépek, a következő héten, harmadik hétről beszélünk, odaérsz 10-et. Most 10 darab ékszert el fogok adni. Tudod, hogy fogsz észrevenni, hogy el fogod adni a 10 darab ékszert. Többet mész, többet beszélsz, többet kommunikálsz, eleve ugye nagyobb készlet, több áru, több emberrel találkozol, eleve hozza magával, és el fogod adni. Miről beszélünk? 3 hétről, és honnan indultál? 2 darab ékszerről, amit fölfejlesztettél 5-re. És 3 darab hétről beszélünk. És akkor gondolod, hogy ezt nem lehet tovább vinni? Hát hogy a bánatom lenne, mikor érje nekem a Vargányi Viki valamelyik nap, és sürgősen kell még neki 5 darab lady nyaklánc, mert 2 óra alatt eladott 5 darab lady nyakláncot. 2 óra alatt. És csak hogy nyakláncról beszélgetünk, még nem az összes többi másról. És ő se ufó ember. Na, tehát azt mondtuk, hogy harmónia ugye az emberi kapcsolatokban, önmagaddal és a többi emberrel, magyarul a kudarc élményedet el kell, hogy engedd, kell, hogy higgy magadban, tessék felépíteni saját magadat, tessék folyamatosan, annyiszor kiraktam már ilyen motivációs videókat, sok mindent, de tele van vele a YouTube, nézzétek. Mondtam, hogy induljon már másképp a reggeled, ne azt hallgass meg, hogy kicsúszott tárokba, hova esett le a repülőgép, mit robbantottak fel a terroristák, hanem hallgass meg egy jó zenét reggel, hallgass meg egy 2 perces motivációs videót, pörgess föl magad, nyisd ki az ablakot, vegyél egy mély levegőt, hallgass a madarakat, hogy cseleknek, így tudom én. Nagyon-nagyon fontos, hogy determinálj az egész napot, hogy indul, jó? No, tehát fontos, hogy magaddal harmóniában így is el tud fogadni magad, erről beszéltünk, és nyilván a másik vonal az, hogy a többi emberrel milyen a viszonyod. Én azt veszem észre, hogy ez a szimplikusság, meg ez a keressük a kákán és a csomót, ez egy annyira jó magyar tulajdonság, és annyira jól csináljuk, hogy ebben szerintem világelsők vagyunk. Én mindenkinek a létező legjobb szándékkal mondom, hogy próbálj meg egy aprót változtatni az attitűdön és a hozzáállásodon, hogy keresd az emberekben a jó tulajdonságokat. Próbáld meg a jó tulajdonságokat látni. Van egy ismerősöm, aki most például azzal szórakozik, hogy egy bizonyos csoportban van egy emberke, aki állandóan hülyeségeket írkál, és mindenkit piszkál, és mindenbe beleköt, és van egy ismerősöm, aki most például állandóan osztja ezt a valakit, és próbálja helyre tenni, és beszólogat neki, és minden. Egy teljesen semmit érő vitatkozás az egész, energiákat és időt visz el, se neki nem jó, és csinálják, és nem értem az egészet, mert egy energia és idő rabló tevékenység. Tehát keresd az emberekben a jó tulajdonságokat. Egyébként nagyon sok konfliktus alapja az egyénen belüli zavarodottság és kudarc élmény. Tehát innen nagyon-nagyon szertágazó, erről külön 3 webkonferenciát lehetne beszélni, de most nem ezért vagyunk itt. Menjünk tovább. Azt gondolom, ahhoz, hogy te előre juss, ahhoz, hogy följebb lépj, ahhoz mindenképpen fontos az, hogy egy félelmektől mentes életet tudj élni. Addig, amíg be vagy feszülve, gyakorlatilag a félelmeik tartanak, azt mondom így lánc alatt, vagy rabszolgaláncon, senki nem tud addig előrelépni, amíg ettől nem tud megszabadulni. Tehát ha te folyamatosan azon görcsölsz, hogy ki fogják kapcsolni a telefonodat, ha folyamatosan azon görcsölsz, hogy úristen, most megvehetek-e 3 mixet, vagy csak 2-t, mert ha 3-at veszek, akkor jaj, mi lesz, akkor ez kívül rajtad, ez érződik rajtad, érződik az erőszakosságodon, érződik, hogy úgy akarsz értékesíteni, hogy de hogyha most ezt nem veszünk meg, akkor itt világvége van, és neked összedől minden romokba lesz, akkor ez teljesen dugába tudja dönteni az egész értékesítési stratégiádat, tök mindenit építettél föl. Jó? Én azt mindenkinek javaslom, hogy felsoroltam az elején ezt a 7 alapvető szorongást, amitől ugye félünk, hogy vizsgálja meg mindenki saját magát a félelem szempontjából. Az előző 7 dologból mik azok, amiktől esetleg ő fél. Gyorsan felsorolom még egyszer, hogy felírtam, hogyha esetleg valaki le akarja írni, és tényleg komolyan végig akarja csinálni. Az első volt a szegénység, a második a bírálat, a harmadik a betegség és testi fájdalom, a negyedik a szeretett személy elvesztése, az 5. a szabadság elvesztésétől való félelem, a 6. az öregség, és a 7. a halál. Ha valaki nem tudta felírni, írja rám, a webkonfi után meg fogom neki írni.
És ezt teljesen komolyan mondom, hogy ülj már le és vizsgáld meg magad ebből a 7 alapvető szorongás aspektusából, hogy ezek közül mondjuk melyik az, amelyik téged érint. Akár csinálhatsz egy 1-től 10-es skálát, hogy 1-től 10-ig mondjuk ez a dolog engem mennyire nyomat, mennyire félek én ettől, vagy attól, vagy amattól. Egy érdekes tükör lesz. Lehet, hogy mit tudom én, 45 éves vagy, és még ezen soha nem gondolkoztál el az eddig életed folyamán. Hogy tényleg ezek a dolgok, hogy félek, vagy mennyire félek. És egy érdekes tükör lesz, mert ha azt fogod látni, hogy fú, hát nagyon, erre nagyon ráparáztam, akkor ott a pont, akkor tessék hozzáfogni, és azon a területen dolgozni. És akkor tessék olyan dolgokat csinálni, azon fog lazítani, azon fog könnyíteni, azon fog átlendíteni. Keres rá jó, pozitív dolgokat, hogy miért nem kell ezt tenned, ha úgy érzed kevés vagy hozzá kérés segítséget. Barátodtól, családtagottól, vezetőtől, tőlem, bárkitől. Oké? Na, és hát nagyon fontos, hogy nézzél szembe a tényekkel. Tehát hiába találod meg, hogy hol van a kutya elásva, hogyha nem vagy hajlandó szembenézni a tényekkel, akkor teljesen hiába való az egész. Az életedet ezek befolyásolják. Nagyon. Nem hiszed el, hogy mennyire, és amikor azt mondtam, hogy nézzél szembe a tényekkel, nézzél azzal szembe akár kellemesek, akár kellemetlenek. Hú, de utáljuk ezt, ugye? Nekem ma is volt egy ilyen történetem. Volt egy gubam, ami leginkább a félreértésen és a kommunikáció hiányon alapul, miért most elkezd bárkit agyalni, hogy összevettük a levővel, nem rólunk van szó, hanem teljesen más történet, és semmi másról nem szó, mint hogy egyének nem kommunikálnak egymással, és elkommunikálnak egymás mellett. És ezt helyre kell tenni, le kell beszélni, és azt kiderült, hogy minden teljesen frankó, minden nagyon jó, csak hát ő így gondolta, ő meg úgy gondolta, ő rávált, ő meg ő rávált, hívja fel ő arra volt, és hívja fel ő, nem sorolom. Szembe kell nézni a tényekkel, le kell róla fújni a port, meg kell beszélni a dolgokat, tehát én ebben hiszek. Aztán azt mondom, hogy föl magamnak, és akkor lépünk a következő lépcsőfokra, mert megy az időnk nagyon, hogy jövőbeli teljesítménybe vetett remény. Én még mindig őrületesen nagy problémának látom azt, hogy sokan csináltok valamit, de úgy, hogy igazából nem hisztek abban, hogy ez egy áttörő dolog lesz. Egy megoldásként élitek ezt meg, hogy goldeszezgetek, van egy ilyen, jól érzem itt magam, jó a csapat, elbeszélgetünk, tök jó hétfőként eljön a webkonfira, mégis tartozom valahova, barátokra tettem itt szert, hát rendelgetek 2-3-5-10 végszert, ki mennyit, és így el vagyok. Így elgoldeszezgetek itt, és kész. És sok olyan ember van, akinél ez onnan indul ki, hogy egyszerűen nem is tudja elképzelni azt magáról, hogy ő ebből megkeresse a havi keresetét. Mellé tegye még egyszer azt, amit mondjuk a munkahelyén keres. Vagy ennél akár többet. Nem tudja azt elképzelni, hogy ő kinője ebből magát akár egy vállalkozássá, hogy ezt vállalkozóként csinálja és nagyban csinálja. Hogy tudjátok, hányan vannak? Akik egyrészt kinőtték magukat akkorára, hogy vállalkozóként csinálják, másrészt kinőtték magukat akkorában, hogy konkurens céget akarjanak csinálni a Goldesnek. Nem azt mondtam, hogy sikerült nekik, csak akarnak és szeretnének. Egyik őkbe is csukta a kaput így 2 év próbálkozás után. Nem kis örömömmel megmondom, nem azért, mert nagyon sok vizet zavartak a mi életünkbe, de én hiszek Isten törvényszerűségeibe és igazságosságába, és gondoltam, hogy ami lopással, csalással, hazugsággal indul, azt Isten nem fogja megáldani, 2 évet kellett rá várni, de azért működik a történet. Jó, tehát tessék lenni, gyakorolni, hogyha valaki úgy kezdi a terméhez való hozzáállását. Most csak a Goldesről beszélünk, de ugye erről van most szó, tehát leginkább erről beszélve, hogy hát megpróbálom, végül is nincs vesztenivalóm, majd meglátjuk, majd kialakul, tehát figyelj a saját beszédedre, azt, hogy ezt hogy fogalmazod meg, miket mondasz, ezekre tessék odafigyelni, és hogyha így állsz hozzá, akkor olyan lesz az eredmény. Tehát amit magadtól vársz, ahogy tehet hozzá, olyan lesz az eredmény. Ha azt mondod, úristen, micsoda lehetőség, és ezt fogom tenni, és akkor azt is teszed, elhatározod, és meg is teszed, akkor azt fogod észrevenni, hogy másképp működnek a dolgok. Akkor nem csak gaz, hanem el fog kezdeni dolgozni, el fog kezdeni egyre többet. Most
pont a mai rendelés volt az, ahol fölszaladt a szemöldököm egy pártra a homlokok közepére, mert olyan munkatársak, akik hosszú-hosszú idő óta 2-3 darabosak voltak, most olyan rendeléseket adtak le, hogy így ültem és néztem, hogy mi történt. Mondtam is az Istvánnak, itt ült, csomagolta a cuccokat, mondom neki, halad, nézd már, mekkora rendelést adott le. Ő is így nézett, mert nyilván hosszú idők alatt már nagyjából bekalibráljuk az embereket, és tudjuk, hogy ő a kis 2 darabos, tudjuk, hogy ő az, aki minden héten rendel, biztosan, de a kis 2 darabban felviszi, ki az, aki 5-6 szokott, ki az, akinek nagy borítékot veszek elő, mikor megálltom a nevét. És most nem egy munkatárs, hanem többen voltak olyanok, akik úgy beindultak, hogy így nézzek. Most én nem mondom feltétlenül azt, hogy az elmúlt 3-4 webkonferencia hatása, adná jó Isten, hogy az lenne, mert akkor tudom, hogy igen, van értelme beszélnem, és talán még többen, ma legalább még 23-an lehetőséget kapnak arra, hogy még erőteljesebben, még jobban tudjanak épülni, fejlődni, növekedni, de mondom, nagyon-nagyon jó volt ezt látni. A reménység az egyik legnagyszerűbb lelki állapot. Ezt hittől és mindentől függetlenül mondom, tehát legyen reménységetek, és higgyetek saját magatokban, és tessék erőteljesen magadat pumpálni, motiválni, higgy benne, hogy többre vagy képes, higgy benne. Ez egyébként erőt ad akkor, amikor jön a szorongás. Tehát amikor jön a szorongás, de van egy ilyen lelkület benned, és van benned egy reménység saját magaddal szembe, akkor nem engedsz a szorongásnak, és akkor az nem tud elvinni téged egy rossz irányba. Én azt gondolom, hogy nagyon-nagyon szerencsétlen az az ember, aki nem tekinthet a jövőbe úgy, abban a reményben, hogy ő azzá válhat, aki lenni szeretne, és hogy ő megvalósíthatja a célját. Az már tényleg a legszegényebb dolog, amikor valaki már még a hitét is elveszti, és nem tud hinni abban, hogy ő többre képes, jó? A lelkileg felspanolt állapot az egy tetrekészséget generál, ami energiát ad, és ha energiát teszel valamibe, annak még egy eredménye lesz, igaz? Tehát ez egy teljesen nyilvánvaló relevancia, semmi exkluzív dolgot nem mondtam, hogyha van egy felspanolt lelki állapotod, az ugye egy tetrekészségre sarkal téged, hogy gyerünk, csináljuk, nyomjuk, nagyon jó lesz. Ha ezt megteszed, abban ugye energiát kell tenned, és teljesen fizikai törvényszerűség tudjuk, hogy amiben energiát teszünk, akkor annak meg lesz az eredménye, gondolj a biliárd golyóra. Ugye amikor meglököd, és mekkora energiát kell kifejtett használod, hogy más felé menjen, és más irányt vegyen. Kis energiával elgurul szépen lassan, és esetleg beesik a munka, ha éppen azt akarod. Na, azt írtam még föl, hogy a hitre való képesség, erről nem akarok most hosszasabban beszélni, mert gyakorlatilag átfedi a reménység és jövőbeli teljesítésről való remény, amiről idáig beszéltem. Az, hogy most ki miben hisz, az mindenkinek a maga dolga, magadba feltétlenül higgyél, ezt mindenkinek vallásra, felekezetre és mindenki egyébtől való függetlenséggel együtt mondom, hogy magadban feltétlenül higgyél, az, ha ennél többre is hiszel, az meg a te dolgod, és annak én azt gondolom, hogy örülj, hogyha van, akiben még tudsz hinni magadon kívül. Azt írtam föl 7. pontnak, hogy hajlandóság a jó dolgok másokkal való megosztásának képességére. Hát, hogy adni öröm, az azt hiszem nem kérdés, és sokan azt is tudják, hogy ez is tud energiákat felszabadítani, és ez is tud pozitív dolgokat generálni. Most nem akarok itt visszamenni a agyapostásnak egy ajándékékszert, kinek volt közületek karácsonytájékán bármilyen akciója abból, amit mondtam, hogy akkor adj egy kis meglepetést a törzsvevődnek, vagy esetleg aki vásárolt a legjobb vevőnek kulcstartóból, és odaadta valami visszajelzést, írjatok már légy szíves, addig, amíg leiszom magam, hogy kinek jött ebből össze valami. Jó? Akár le is írhatja egy 2 mondatban, mi történt. Na, 3. Jó, akkor azért csinálgatjátok. Majd tegyétek már meg, hogy azért leírjátok, aki bevállalja, és fel fogom olvasni, majd visszatekerek, hogy milyen konkrét esemény volt, hogy akár a belső csoportba majd le lehet írni a sztorit, hogy milyen visszajelzése volt. Na, tudtam, hogy azt mondja, tőle minden vevője kapott egy kis apróságot. Anna, akik decemberben rendeltek, azok közt kisorsolt a nézhet. Sokatoknál láttam ezt egyébként, és ez nagyon jó dolog. Amint lezárul a játékunk, most ez a kilométeres játék, és ki fogom írni hamarosan majd a mostani kilométereket is, hogy melyik ékszer mennyi kilométert ír. Egyébként nekünk csodálatos Excel táblázatban minden nyilván van tartva, de aki akarja, maga is tudja számolgatni azért. Ha lezárul ez a játék, akkor
újra fog indulni a Goldex ékszer modell pályázat. Nem tudom, ki van itt köztetek, aki még itt volt 2 vagy 3 évvel ezelőtt volt Goldex ékszer modell pályázat. Ajándékdobozt adtam az ékszerek mellé jelenni. Nagyon örültek, hogy már csomagolást nem kell vadászniuk, végtelen jó ötlet. Sok-sok helyről fillérekért be lehet szerezni, akár internetről, akár kínai boltból, akár innen-onnan. Tényleg filléres dolgok, és nagyon sokat számít. És lehet, hogy lesz olyan, aki ezért fog nálad vásárolni, mert már nem kell szaladgálni a dobozért, meg csomagolásért. Például a pasik ezért nagyon hálásak tudnak lenni. Na, régi törzsvásárlók a hűségükért 5000 forint értékű kupont kaptak. Az igen. Mindenletéket azt gondolom, nem annyira a mértéke, a lényeges ennek a dolognak, most aki esetleg így nagyot nézek mondjuk, mint én, hanem az, hogy tényleg valamit csináltál. Az apró kis kedvesség, hidd el, legalább olyan hatékony. A kutyamozók azért jó dolgok egyébként, mert visszahozod magadhoz a vevőt, és nálad váltja be nyilván egy újabb vásárlásra. Tehát ez azért nagyon-nagyon hasznos. Jó, majd olvasgatom még a kis történeteiteket, most közben itt valamiről nem tudom, mit széthúztam, tehát egy kicsit így elfelejtettem, hogy hol jártam, de nem baj, megyünk tovább, jó? Tehát az adásra való képességről és az adás öröméről beszélgettünk, és tudom már, mit akartam. Pontosan ehhez kapcsolódik az, hogy most ugye csináltam ezeket a meglepetés csomagokat. Ki látta? Közületek, miről beszélek? Plusz 200 km ajándékcsomag kozmetikummal. Na, a csinának is láttam ezt a szettet, valamelyik lapos, ilyen Hamilton-szerű, vagy nem tudom, valamilyen szett volt, azt hiszem. Láttam, hogy kisorsoltad. Azt írja a Csilla, nézzétek, hogy azt mondja, az alatt egy hét alatt is sokan jöttek új vevők. Aki lehet, hogy akkor azért vásárolt, mert akarta a szettet megnyerni, nagyon jó. Jó, tehát láttátok többen, holnap meg is így van, kiment mindenkinek már csomagja. És nagyon-nagyon fontos, hogy ezeket a plusz 200 km ajándékcsomagokat, ezeket azért csináltam, mert ha észrevettétek, a kozmetikumért nem kell fizetni. A nagyobb csomagban egy picivel többet igen, mint egy darab ékszerára, de a kicsi csomagokban full ingyen van igazából a kozmetikum, tehát azt teljesen ajándékba kaptátok. Most ez tökéletesen jó arra, hogy oda ajándékozod a törzsvásárlódnak, de akár is adhatod, akár megtartod, azt sem akarsz. Lesz még ilyen, tegnap felraktam 20-at, mind a 20 elment kb. 2,5 perc alatt, utána felraktam még 20-at, és akkor abban meg úgy valamennyi még megmaradt, még láttam az oldalon, de abból fogok még a készlet erejéig, ameddig van, addig feltöltögetni, de erre repüljetek rá, mert ez nektek szól, duplán jól jársz vele, egyrészt kapsz ajándékba, nem baj, Kriszta, örülünk, hogy itt vagy. Egyrészt kapsz ajándékba egy kozmetikumot, vagy akár 2, másrészt meg plusz 200 km-t jóvá írunk a kis játékban a kilométereithez, ezt ne hagyjátok ki, jó? Úgyhogy ez nektek szól, nektek csináltam, úgyhogy csapjatok rá. Na, hát megyünk tovább, ugye 7-nél tartottunk az előbb, a 8. Azt írtam ide föl magamnak, hogy a szeretet munkája. Na, most ha azt gondoljátok, hogy itt még ilyen karácsonyról itt maradt gondolatokat fogok rátok önteni, akkor nem erről fogok beszélni, de én azt gondolom, hogy az emberi vágyaknak a legmagasabb rendű kifejezése maga a szeretet. És igenis ez egy szükséglet. És egyben a legjobb gyógyszer is, azt mondom, és higgyétek el, hogy nagyon sok olyan gátat le tudtok ezzel törni, ami egyébként bevehetetlen. Borzasztóan nagy szükség van az embereknek az őszinte megnyilvánulásokra és magára a szeretetre. Tehát annyi manipulációval, annyi csalással, annyi mindenféle dologgal vannak körbevéve, most elmehet még szélsőségig, akár itt van ez a nyugdíjasokat megszólító termékbemutatós történet, ez az elviszük és kapsz egyébként és a többi. Tehát akár innen, akár a 300-szor olyan áron adják el neki a porszívót, meg nem tudom, tehát annyi ilyennel vannak az emberek körbevéve, hogy nyilván kialakult egy bizalmatlanság, és pontosan ezért egy őszinte emberi megnyilvánulásnak már szinte megdöbbentő ereje van. És már meglepődünk, igaz? Mondok egy teljesen friss és triviális példát. Tudjátok, hogy milyen idő volt az elmúlt másfél-két hétben, és ugye a Levi, amíg itthon volt, addig hordtuk a gyerekeket ugye autóval az iskolába, de volt egy napunk, amikor el kellett mennünk Pécsre, aztán Budapestre, tehát nem voltunk itthon egész nap, és igen, az én kis gyermekhelyemet bizony sétikálni kellett. És reggel még elvittük őket, de délután már úgy kell gyalog hazajönniük. És a Balázs volt velük, és akkor egyszer csak ide nekem Balázs a üzenetet a telefonomon, hogy hazahozta a gyerekeket.
az egyik tanárnéni, és egy olyan tanárnéni hozta őket haza, aki nem is tanítja őket. Csak ott pingpongoztak az iskolába a gyerekek, és akkor megkérdezte, hogy mentek haza, és mondták, hogy hát majd gyalog, és akkor gyere és hazavisztak benneteket. A gyerekek, én ezt annyira meglepődtem, hogy egy tanár csak úgy fogja magát, és hazahozza a gyerekeimet azért, mert esik az eső, meg hideg van, hogy itt egyszerűen nem voltam hidalva. Pedig ha belegondol, ez egy tök emberi dolog, hogy itt lakik nem olyan nagyon messze tőlünk, de nem vagyunk semmilyen ilyen-olyan gesztusba, és egyszerűen csak fogja magát, és hazahoz két gyereket kocsival. És ha nagyon belegondolsz, ez egy borzasztó dolog egyébként, hogy erre rácsodálkozunk. De hát tegyük hozzá, nem jellemző. Na most gondold el, hogyha amikor te megajándékozod a postát, vagy akár a törzsvásárodnak adta ajándékba valamit, emberek már azon elcsodálkoznak, hogy kaptak valamit pluszba. Amiről nem fizetett, ami esetleg úgy érzi neki nem járt, nem tudom én mi, kapott valamit pluszba, meglepődik. Ezt a lelkiállapotot végtelenül jól ki tudod használni, a kihasználni szót most pozitív értelemben mondtam, és úgy érsz. Nagyon jól ki tudod használni, hosszú távon ki tudod használni. Jó? Ez legyen mindig ott a fejetekben, erre figyeljetek. És ehhez kapcsolódik ugye a következő pont, amikor azt érte azt a nyitottság a többi emberre, ugye az, hogy türelmes vagy, és az, hogy nyitott vagy, így lehet emberi kapcsolatokat építeni, könyörgöm. Így lehet emberi kapcsolatokat építeni és ápolni. És miért beszélek most erről? Azért beszélek most erről, mert ez a kibernetizált Facebook világ, ami most körülvesz bennünket, és egyáltalán amerre elment az élet, hát ez egy borzalom. Ennek megvannak a maga pozitív dolgai, ugye kapcsolatot tudsz tartani olyanokkal, akik nagyon messze vannak, meg azonnal, jaj, meg látod, meg milyen jó a videóbeszélgetés, meg stb. Nem erről beszélek, tehát nem a fejlődés ellen vagyok, hanem kicsit nosztalgikusan, és lehet, hogy érzelmesen gondolok vissza azokra az időkre, amikor beszélgettünk egymással, amikor ott esetben levelet írtunk, lassan a telefon is kezd kivetni. Írok gyorsan Facebookon két sort és kész, és nem hívom föl meg, mert nincs rá időm. Ugye? Fölpörögtek az események, nincs időm már kivárni 3 napot, meg 5 napot, míg megérkezik egy levél. Oké, most nem azt mondom, hogy én, igen, vagy a képeslap évi, ilyen volt a képeslap. Én mennyire szeretek, annyira örülök, amikor most is karácsonytájéken 1-2 helyre még beesik egy-egy képeslap. Én nagyon-nagyon tudok neki örülni. És én borzasztóan sajnálom egyébként, hogy azért ilyen szinten elfutott velünk a világ, de ha érted ezt, ez ráment az emberi kapcsolatokra. És biztos vagyok benne, hogy minden családban van ilyen. Minden családban van olyan, ahol észreveted azt, hogy hú, amíg a nagyszülők éltek, mennyire összejártunk, együtt tettünk, együtt ittunk ünnepekkor, születésnap, névnap, és ahogy például a nagyszülők elmennek, leginkább ez a vízválasztó vonal, de lehet bármi mások költözések, mindenki futja a maga köreit, mindenki írja a maga életét. Mikor találkoztok? Temetéseken. Amikor valaki szegény világot vált a családból és elköltözik, akkor összefut a család, akkor megnézed, hogy úristen az unokaöcséd már 3 fejjel nagyobb, ja, egyébként ő vele mi van, ja, ő külföldön dolgozik, és szembesülsz azzal, hogy basszus, a saját családodon nem tudsz semmit. Nem láttad évekig, nem beszéltél vele, pedig a telefont most is fel lehetne emelni. Tuti van telefonja, neki is, neked is. Csak nem beszéltek egymással. Ugyanez igaz, nem csak a mikrokörnyezetünkre, hanem a tágabb a makrokörnyezetünkre is, tehát nem építetek kapcsolatokat. Nem építetek kapcsolatokat. Annyira beleülünk abba a kényelmes kis forgószékünkbe, és el vagyunk a Facebookon, mintha az lenne maga a világ. Ugye szokták mondani, aki nincs a Facebookon, az nem él. Hogy egyszerűen nem is gondolunk abba bele, hogy más módon építsünk kapcsolatokat. Beszélgessünk, kopogjunk már be a szomszédhoz, hogy sütöttünk egy testi almássütit, 4 szeletet fölraksz vagy 5-öt egy műanyag tányér, annyi vastag, hogy vissza kell adni a tányért. Már az okosak úgy csinálják, hogy vissza kell adni a tányért, mert akkor ő visszajön hozzá beszélgetni, már csak azért, mert visszahozta a tányért. Bekopogsz egy 4-5 szelet süteménnyel, hoztam egy kis süteményt. Lehet, hogy ott laksz mellette 1 éve, és még 2 mondatot nem beszéltetek egymással. Majd ott fog nézni. Hogy a bánatban-e? És amikor hozza vissza a tányért, akkor leszanyják, tehát hogy kipakolod az ékszereket az asztalra. Jaj, köszi, hogy visszahoztad, bocs, de éppen rendezem, mert megyek nem sokára a vevőimhez, és rakom ki, hogy kinek mit viszek. Hát nem mondd már nekem, hogy nem fog belefejelni az asztalba, és nem nézi meg, hogy mi ez, ha ez egy nem volt tisztában. Igen,
be kellett ide is investálnod, be kellett investálnod a 4-szeres süteményt, be kellett investálnod az erőt és az energiát, hogy rászánod magad, odamész és bekopogtasz. Igen, ezt meg kellett tenni. A kapcsolatépítésnek ez is egy formája. És hidd már el nekem, hogy hatékonyabb, mint hogy kirak 37 hirdetést az oldalra. És honnan tudod, hogy ő neki nincs munkatársa, nincs rokona, gyereke, unokája, másik szomszéd, akikkel esetleg ő már sokkal jobban van ebben a társaságban mondjuk, mint te, és itt hosszasan sorolhatnám, akinek fog ajánlani, vagy azt mondja, hogy megveszed egy fuvarolót, bemegy benne másnap dolgozni, és délután visszakaphatod, hogy kell a barátnőnek is. Nem mondjátok nekem, hogy nincs legalább egy olyan példátok, amikor valaki valami új vevő, aki esetleg nem is gondoltál volna, hogy ő tőled vásárolni fog, egyszer csak hozott neked egy másik vevőt, vagy visszakopogott hozzá, hogy figyelj, kéne a barátnőmnek is, vagy kéne a munkatársamnak is. Tuti, hogy nincs itt köztetek most olyan, akivel még ez nem fordult elő. Másképp mondom, biztos, hogy mindenkivel előfordult már, aki most itt van. Én erről 100%-ra vagyok győződve. Ide írtam magamnak, hogy önfegyelem. Az, aki önmagának nem tud ura lenni, a semmi másnak nem tud ura lenni. Tehát az rajta kívülálló dolgokon sem tud uralkodni, ez teljesen tisztán, teljesen nyilvánvaló, és az visszafelé is igaz, hogy aki pedig önmagának ura, az a saját sorsának is irányítójává tud válni. Tehát tessék szívesen önfegyelmet gyakorolni. Nagyon-nagyon jó példa most erre a sokat emlegetett Facebook, látom, valaki ír valamit, semmihez nincs semmi köze, valaki ráír egy hülyességet, akkor az megsértődik, akkor osztják egymást, és a 32 kommentnek a bejegyzés alatt semmi köze nincs a bejegyzéshez, hanem egymást osztják. Látunk ilyet? Hogyne? Minden áldoznak. Tessék szépen önfegyelmet gyakorolni, nagyon-nagyon figyeljetek oda arra, különösen a közösségi portálon, hogy kommunikáltok. Mihez adjátok a neveteket, lehet, hogy olvassa a vevőt. Ismerősök vagytok, látja, hogy milyen véleménynyilvánításai vannak, mihez szólt hozzá, hogy szólt hozzá, és a többi, tessék szívesen erre odafigyelni. Jó? Az önfegyelem egyéb témáit is most ugye felsorolhatnám, 8 perc van hátra, most ezt nem fogom tenni. Ideírtam még magamnak, hogy más emberek megértésének képessége. Én azt gondolom, hogy a mások megértésére való törekvés az minden kapcsolatnak, most legyen ez baráti, üzleti, bármilyen, minden ilyennek az alapja. Tehát másképp fogsz viszonyulni hozzájuk, másképp fogsz kommunikálni velük, hogyha egy kicsit mindig a dolgok mögé nézel, és szegény apám nyugodjon mondta mindig a számolja 3-ig, lányom, mi a kinyitod a szádat, nagyon-nagyon jó tanács, mindenkinek bátran javaslom. Jó, tehát tessék erre is nagyon odafigyelni. Hát aztán ugye az anyagi biztonsághoz eljutottunk itt a végén, amire mindenki ugye vágyik, és ugye azt mondtuk, hogy ugye ez is egy mérföldköve annak, hogy tényleg sikeres vagy és föl tudja jutni. Fontos maga a kézzelfogható pénz. Aki azt mondja, hogy nem, az nem mond igazat. Aki folyamatosan azt hirdeti, hogy a pénz nem boldogít, akkor az nem mond igazat. Önmagával véve a pénz nem boldogít. Nagyon sok ismerősöm van, aki nagyon tele van pénzzel, és full boldogtalan, nyomoronc életet él, és nem írjam tőle egyetlen percét sem, de nagyon-nagyon fontos. Pontosan azok a dolgok, mert amiről például korábban beszéltem, hogy ne tartsanak a félelméd rabszolgaláncon. Például ezért, hogy ki legyen fizetve a számlád, és ne arra kelljen koncentrálnod, és ne azon kelljen őrlődnöd. Ismerd meg magát a pénz fogalmát, teremtsd meg, hogy legyen, és alkalmazd azokat a dolgokat, amivel tisztában vagy, a működési mechanizmusával illetően. Nagyon sokan rabja vagytok a számoknak. Rabjai vagyunk, inkább úgy mondom, mert sokszor én sem vagyok ez alól kivétel, hála jó Istennek észreveszem. Sokszor egyre többször észreveszem, tehát ne legyél notórius rabja, inkább azt mondom, hogy konzekvensen, céltudatosan, tervezetten építsd föl, hogy mit szeretnél, és ahhoz ragaszkodj, és azt szerint működj, és fogadjátok már el. Tudom, hogy most is van itt olyan köztetek, akinek legalább 3 éve mondom, hogy legyen terved, havi terved, heti terved, napi terved, és csináld, és próbáld meg, legalább 1 hónapig, legalább 2 hónapig, ugye terv szerint csináld az életedet, és mind mai napig nem csinálja. Meghallgatta ezt már tőlem 37-szer, de nem. Na, akkor most hozzászólok, hogy legyen szíves, üljön le, és
csináljon magának heti-havi tervet, és próbálja ki, akár az én kedvemért, ha másért nem, hogy egy hónapig az szerint és az alapján működik, jó? Vannak eszközök egyébként, amelyekkel a gazdagság maga formálható, tehát itt sok mindenről beszélgethetnék, meg ugye napi szinten megtalálnak mindenkit mindenféle lehetőségek. Én azt mondom, továbbra sem hiszek a virtualitásban, tehát engem is megkeresnek napi szinten olyan üzletekkel, hogy majd jövőbeni pénzem mennyi meg annyi lesz, meg én már látom az ilyen-olyan oldalon, hogy ennyi meg annyi pénzem van, senkit nem akarok ezzel megbántani, mindenki azzal foglalkozik, amivel akar. Én a kézzelfogható dolgokban hiszek, én abban hiszek, hogy amit megteremtettem, az tovább teremtődik, és annak lesz hozadéka. Minden viszontagság, minden kellemetlen helyzet, minden kudarc magában hordozza valami újnak a csiráját. Ezt fogadjátok el. Bármi olyan történt veletek az elmúlt időszakban, ami kudarcélmény volt, ami nem úgy sikerült, mint ahogy szeretted volna, vagy akár érezheted hosszabb ideje is úgy, hogy sikertelen vagy, és nem akarnak működni a dolgok, ne erre fókuszálj és ne erre koncentrálj, hanem koncentrálj arra, hogy magában hordozza valami új lehetőségét. Keresd meg azt, hogy merre tovább, mi az, ami téged tovább tud lendíteni, mi az, ami téged motivál, és abba csimpaszkodj bele, és arra fókuszálj, és arra figyelj. Fölírtam még egy könyvet nektek, Ralph Waldo Emerson, a szerző, az a cím, hogy kompenzáció. Ha csak így keresed, így is meg fogod találni. A Bagolyvár kiadó adta ki 1995-ben, azt hiszem. Nem esküszöm meg, azt hiszem 95-ben, mert 4 éves volt a fiam, mikor ez megjelent ez a könyv, kompenzáció ez a címe, kapcsolódik súlyosan a témához, keressetek rá. Ralph Waldo Emerson az írója. Jó, szintén nagyon jó könyv, a másik pedig John Steele volt, Igazság, hazugság, reklám, a másik könyv, amit az elején mondtam. Drágáim, minden változással kezdődik, változtass, hogy változhass. Ez a mai üzenetem nektek, így 95-3 perccel. Remélem, hogy nem volt hiába való ez a mai beszélgetésem, és ha egy olyan mondat elhangzott ma este, ami úgy érzed, hogy a tiéd volt és neked szólt, és úgy érzed, hogy esetleg előrébb rendíti a kis életedet, akkor már nem volt hiába való ez az 1 óra, amit ma itt együtt eltöltöttünk. Fontosnak tartom ezekről a dolgokról beszélni. Hamarosan lesz egy olyan webkonferenciánk, az is lehet, hogy a jövő hét hétfő, amikor a kifogáskezelésnek a konkrét dolgairól fogunk beszélgetni, tehát konkrét mondatok fognak elhangzani, ha ő azt mondja, te erre mit mondj, hogy tudsz tovább lépni, kicsit benyomunk még az eladástechnikába, de leginkább a kifogáskezelésről fogunk reményeim és vágyaim szerint jövő héten részletesebben beszélni, hogy várunk meheteket jövő héten is. A héten úgy alakul a menetrend, hogy ugye hétvégén lesz töltés, ma mentek ki ugye a tegnapi újdonságok és szépségek. Láttam, hogy az új fülbevalók legalább annyira megdobogtatták a szíveteket, mint az enyémet, úgyhogy azok e-mailen rendelhetőek, korlátozott darabszámban, nem tudom mennyi lesz belőle, minden esetre rendeljetek, és ha tudok, akkor hozok. Pénteken vagy szombaton fogok menni áruért, tehát egészen addig még lehet az e-mailes rendeléseket küldeni, és a legutóbb hozott pénztárcákból is lehet e-mailre rendelni a hétvégéig, inkább úgy mondom, hogy vasárnap reggelig bezárólag, és próbálok azokból a piros-fehér-kékekből is hozni, ígéret kaptam rá, hogy lesz, nem tudom, azt nem ígérem meg, a legutóbb feltöltöttekből viszont lehet rendelni, akkor fogok tudni hozni, illetőleg az X-szerekből ugyanígy, és azt tervezem, hogy mivel hétvégén lesz ugye új árufeltöltés, ezért szeretnék visszaállni a pénteki zárásokra, de most még a hétvégi feltöltést azt meg fogjuk várni, tehát most még biztos, hogy jövő héten hétfőn lesz legközelebb megint zárás és postázás, legalábbis ez a terv, aztán majd meglátjuk, jó, hogyha bármi más változás van, akkor természetesen a belső csoportba ezt én ki fogom írni, és mindenről időbe értesültek. Én tisztelettel és szeretettel megköszönöm mindenkinek a megtisztelő figyelmét, pusztillak benneteket, találkozunk a belső csoportban, természetesen fönt lesz a felvétel, ha valaki lemaradt az elejéről, vagy a végéről, vagy a közepéről,
aludjatok jól, pihenjetek, figyeljetek oda egymásra, és hallgassatok meg a Neoton Elmúlik Karácsony című számát, tehát azért, mert elmúlt a karácsony, azért ne feledkezzetek el a szeretettel és odafigyelni egymásra, és törődni egymással. Sok puszi mindenkinek, találkozunk jövő héten, sziasztok!